Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től. Itt vagyok Budapesten, amint láthatjátok is. Itt vagyok a parlament mellett a Kossuth téren. 3 napig leszek itt, vagyis 2 éjszakát, és igazi turista leszek, mert egy hostelben alszom itt a belvárosban. Más turisták is vannak, amint halljátok és látjátok. Most nincsenek túl sokan, pedig hétvége van, vasárnap, lehet, hogy még alszanak. Szóval 3 napig leszek itt Budapesten, és egyedül vagyok a családom nélkül, úgyhogy ez az én saját kis nyaralásom, saját kis szabadságom. Mit szeretnék csinálni? Szeretnék egy kicsit biciklizni a városban, és szép helyeken járni, parkokat megnézni. Szeretnék nagyon finomakat enni, és a harmadik dolog, de talán ez a legfontosabb, hogy szeretnék ismerősökkel találkozni, olyan emberekkel, akikkel már régen találkoztam, és olyan emberekkel is, akikkel most találkozom először, de majd meglátjátok. Amikor Budapesten vagyok, nem szeretek tömegközlekedni, azért, mert nem szeretem a tömeget. És nem szeretek buszra várni, és nem szeretem azt, hogy bizonytalan, hogy jön a busz, vagy nem jön a busz, 20 perc alatt érek oda valahova, vagy 40 perc alatt, ezért biciklizni szoktam itt Budapesten is. Van, amikor a vonattal elhozom az én biciklimet, és azzal közlekedek a városban, de szerencsére van Budapesten, itt látjátok mögöttem, van Budapesten is közbringa rendszer, ezt úgy hívják itt, hogy BUBI, ez a Budapest biciklinek a rövidítése, és nagyon kényelmes, mert a városban, a belvárosban nagyon sok helyen lehet felvenni és letenni a biciklit, és elég rugalmas, és most már elég olcsó is mostanában, úgyhogy most biciklire pattanok. Nagyon szeretek Budapesten biciklizni. Az egyik oka az, hogy nagyon kicsi a belváros, tehát nincsenek nagy távolságok, és ezért nagyon kényelmesen el lehet jutni biciklivel is bárhova. A másik pedig, hogy szerintem egész jó az infrastruktúra, vagyis sok-sok kerékpárút van, például a Dunának mind a 2 oldalán, a budai és a pesti oldalon is, és hát ilyen tök jó a panoráma, miközben biciklizel, úgyhogy szerintem ez elég jó. Átbicikliztem a Margit hídon, itt van mögöttem a híd, lehet látni. Az előbb még a pesti oldalon voltam, és most itt vagyok a budai oldalon. Itt is kerékpárút vezet a Duna mellett, és jól lehet látni a parlamentet, meg talán meg tudom mutatni nektek, ott van a Szabadságszobor a Gellért-heggyel, és ott van még a várnak a kupolája is. Amikor Budapesten éltem, kb. 10 évvel ezelőtt, és Budapesten dolgoztam, akkor mindig biciklivel jártam. Én mondtam, hogy nem szeretem a tömegközlekedést, ezért inkább bicikliztem, és volt olyan nap, amikor 40 kilométert mentem biciklivel, mert cégeknél tanítottam, és akkor dolgoztam a budai oldalon is, a pesti oldalon is, és ezekhez a cégekhez mentem egész nap, meg nyelviskolába is, és 40 kilométert bicikliztem, és 8 órát is tanítottam 8 különböző helyen, úgyhogy az nagyon durva volt, de bevallom, hogy egy kicsit hiányzik az, hogy minden nap sokat tudjak biciklizni. Sajnos Kecskeméten nem tudok sokat biciklizni, mert nagyon kicsi város, úgyhogy a budapesti biciklizés hiányzik. A budapesti élet az nem, de a biciklizés az igen, mert nagyon szeretem. Na, és itt vagyok a kedvenc szakaszomon. Ez a rész, ez az Erzsébet híd és a Szabadság híd közötti rész, a budai oldal. Itt nagyon sokat bicikliztem. Amikor még Budapesten éltem, akkor mindig a budai oldalon laktam, és általában Dél-Budán legtöbbször. Itt nagyon sokszor jártam, rengetegszer mentem át a Szabadsághídon. Akkor ez még egy kicsit ilyen illegális volt, mert nem volt hivatalosan kerékpárút a Szabadsághídon, és ezért nagyon sok konfliktus volt, de ez több mint 10 évvel ezelőtt volt, azóta nagyon sok változás van. Úgyhogy ez a rész, ez az én kedvencem, és itt most is nagyon itthon érzem magam. Eltúráztam a 12. kerületbe, ez Budán van, és természetesen ide is biciklivel jöttem, egy kicsit kellett hegyet mászni,
és hát igazi alföldi lány vagyok, nagyon nehezen tudok még kicsi dombokra is felmenni biciklivel, de itt vagyok, nagyon meleg van. Azért jöttem ide, mert a 12. kerületi polgármesteri hivatal előtt minden hónap utolsó vasárnapján van vásár. És akkor ez olyan, mint egy garázsvásár, csak nem garázsban van, és akkor az emberek elhozzák a használt dolgaikat, ruhát, játékot, kanalat, lámpát, bármit, ami otthon van és már nem kell. Úgyhogy én is vásároltam nagyon hasznos dolgokat, vettem ruhát magamnak is, a kislányomnak, és a leghasznosabb, hogy vettem egy plüss Peppa malacot, nagyon büszke vagyok rá. Természetesen ezt nem magamnak vettem, hanem a lányomnak. Úgyhogy most megyek még egy kört, hát ha találok még valami hasznosat. Itt vagyok a Szent István bazilikánál, ez a Szent István tér, ahol most állok. Itt van a bazilika, egy kicsit világos van, úgyhogy remélem lehet azért látni. És rengeteg turista van, itt a téren is, és az egész környéken. Nem nagyon lehet magyar szót hallani, ez engem nem nagyon zavar, én nagyon jól érzem magam, most én is turista vagyok itt. És a bazilikától, hogyha egyenesen nézzünk, akkor pontosan a Dunára és a Lánchídra lehet látni. És van egy utca, itt van most mögöttem, és ez a Zrínyi utca. Ez azért nagyon híres és fontos, mert itt dolgoztam 3 évig. 3 évig dolgoztam munkahelyen életemben, és az itt volt a Zrínyi utcában. És nagyon érdekes, hogy most lehet látni, hogy tele van bárokkal, teraszokkal, éttermekkel, van egy ilyen zenés hely is, egy ilyen zenés klub, és amikor én itt dolgoztam 2008-tól, akkor itt ebben az utcában és ezen a környéken semmi nem volt. Bankok voltak, minisztériumok, hivatalok, irodák, és este néma csend, és semmi élet nem volt itt. És amikor ebédelni akartunk, az irodából kijöttünk, akkor nem nagyon volt semmilyen lehetőség. Most ez nagyon furcsa, mert most tényleg minden kapuban, minden ház alatt, mindenhol éttermek és büfék vannak. Amikor én itt dolgoztam, akkor volt 2 kínai büfé, volt egy rossz, meg egy rosszabb, volt egy gyrosz büfé, meg egy ilyen kis magyaros büfé. Úgyhogy sokat változott a város, ez a környék is, és más környékek is. Én nagyon élvezem ezt a változást. A bazilikánál találkoztam Luca Lamparielloval, akivel minden szerdán beszélünk magyarul, de most találkoztunk először élőben, és kirándultunk a Normafára, sokat beszélgettünk, és vacsoráztunk egy spanyol étteremben, a Pata Negrában. Szuper volt! Az egyik dolog, amiért Budapesten vagyok, az, hogy nagyon szeretek enni, és természetesen Budapesten sokkal nagyobb a választék, sokkal többféle étel van, mint Kecskeméten, ahol én élek. Kecskemét, ez egy kisváros, és nincs olyan sok lehetőség. Nagyon fontos dolog, hogy én körülbelül 1 éve egyáltalán nem eszem húst, és vegetáriánusként gyakran kell kompromisszumokat kötnöm, és ezért most itt Budapesten olyan helyeket próbálok ki, ahol nem kell kompromisszumot kötni, ha vegetáriánus vagy, és most éppen egy vegán hamburgereshez megyek, és ott fogok ebédelni, és remélem, hogy nagyon finom lesz. Nagyon jó volt a hamburgerem, igazából csak egy probléma volt, hogy nem volt sör. Amikor Budapesten vagyok, mindig eszem vietnámi húslevest, ezt most sem hagytam ki, de persze a vegetáriánus verziót választottam. Elbicikliztem a Margit-szigetre, most itt vagyok a szigeten. Ez egy 2,5 kilométer hosszú sziget Budapest közepén, a Dunán, és tényleg nagyon-nagyon közel van a belvároshoz, úgyhogy nagyon népszerű, nagyon szeretnek az emberek ide járni, és az egész egy nagy park. És azért szeretem, mert nagyon sok része van, mivel elég nagy a sziget, vannak olyan részek, amik nagyon népszerűek, ahol nagyon sok ember van, de hogyha szeretnél egyedül lenni, vagy nem szeretnél tömegben lenni, akkor is találsz olyan helyet, ahol jól tudod érezni magad.
És azért is szeretem, mert igaz, hogy az egész sziget az egy nagy park, de nem ilyen steril park. Tehát vannak olyan részek is, ahol ilyen nagyon rendezett virágágyások vannak, és ilyen kis rendezett, de vannak olyan részek, amik egy kicsit ilyen vadabbnak tűnnek, és olyan, mintha egy erdőben lennél. Úgyhogy nagyon-nagyon sokféle hely van itt, és a sziget körül van egy futókör, ahol körbe lehet futni a szigetet. Azt hiszem, hogy egy szigetkör az 7 kilométer, és én soha nem futottam itt, mert amikor Budapesten éltem, akkor még nem futottam, de természetesen, mint mindenhol, itt is nagyon sokat bicikliztem. És ez már nem a Margit-sziget, hanem a Szent István Park a 13. kerületben. Csodaszép, nagyon szépen felújították, és ezekkel a képekkel búcsúzom, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem Budapesten is. Sziasztok!